No hát üdvözlök mindenkit, itt vagyunk Rajkán, és itt vagyunk egy laminátka előtt. Ugye a laminátkáról tudni kell, hogy üvegszálas erősítéssel, de tulajdonképpen műanyagból van ez a mozdony, amit azzal indokoltak annak idején a cseszkók, hogy hát minél kisebb tömegű mozdonyt akartak létrehozni, 85 tonna egyébként, de valójában a szocialista hiánygazdaságnak a következménye valószínűsíthetően ez a valódi oka annak, hogy egyébként ilyen módon készült el ez a mozdony. 1968 és 70 között gyártották, és nagyjából ilyen 145 darabot, ha jól emlékszem, de így a darabszámokra annyira nem fókuszáltam, mert nem tartom annyira fontosnak, hogy most mennyi készült. Jelenleg ez a mögöttem látható laminátka a CRS-nek a különvonatát húzza, ami ugye a pozsonyi mozdonyparádéra hozta a kedves utasokat is, illetve viszi vissza a keleti pályaudvarra, és a CRS jóvoltából nem csak kívülről tudjuk ezt a laminátkát megnézni, hanem belülről is, úgyhogy gyertek a mozdonyba, mutatok egy pár érdekességet. Nyilván csak laikus szemmel nem fogom előadni, hogy atomfizikus vagyok, és igazából szerintem egy pár olyan érdekességet meg tudok nektek mutatni, ami minden laikus mozdonykedvelőt, meg vasútkedvelőt érdekelni fog. Legalábbis erre törekszem és reménykedem benne. Gyertek, nézzük meg! No, és akkor mutatom nektek a mozdonyt. Hát ugye egyrészt nézzük meg, hogy mit lát a mozdonyvezető, konkrétan ezt, amit most ti is láttok, hiszen beültem teljes egészében úgy, ahogy a mozdonyvezető is majd be fog ülni, mikor elindulunk. Az érdekessége egy Szilihez képest, hogy a söntöt azt nem külön, hanem tulajdonképpen ahogy adjuk a menetet, ha ezt lenyomjuk, most én nem fogom, mert nem tudom, hogy az bármilyen problémát okozna, szerintem nem, de nem nyúlok azért hozzá. Ha lenyomjuk, akkor azzal adjuk a söntöt, és tulajdonképpen így tudjuk adni a menetet is a gépnek. Érdekessége egyébként, hogy szakasznál le kell szedni az áramszedőt konkrétan. Tehát itt az egyes vonalon, ahogy majd megyünk vissza, ugye Rajkától Budapest keleti pályaudvarig, ahogy jön egy szakasz, úgy a szakasznál le kell szedni a vezérnek az áramszedőt. Ezen kívül itt még oldalt látunk mindenféle érdekességeket. Ez itt személykocsikra vonatkozó fék, tehát 52 tonnát fékez személykocsikkal, viszont teher vonatnál 32 tonnával fékez. Mint ahogy mondottam, de lehet, hogy nem mondtam, de akkor most mondom, 120 km/h a gépnek a maximális engedélyezett sebessége, de gépmenetben, mint láthatjátok, csak 100 km/h. Ettől függetlenül került bele menőségből egy 180 km/h-s sebességmérő. Ugye a gépről azt kell tudni, hogy 1968-ban 68 környékén gyártották, mert ugye tehát a 60-as évek végétől kezdődően gyártották ezeket a gépeket, maradjunk ennyibe, mert nyilván mindegyik éppen más időszakban, évszakban és évben esett le a futószalagról. A lényeg, hogy ezek azért nem mai csirkék. De alapvetően azt mondta nekem, pont a vezérrel itt beszéltem, mert kértem tőle azért, hogy segítsen némi érdekességet mondjon el a gépről, ezért is tudtam ilyen nagyon okos lenni, szóval nem magamtól vagyok az, hogy nagyjából egyébként a V43-assal megegyező így a gépnek így az alap dolgai, legalábbis ő ezt mondta. És még ami érdekes, hogy itt van benne egy nagyon jó kis légkondicionáló, amit be lehet állítani, és nagyon kellemesen egyébként valóban érzem is, hát most nem fogjátok érezni, de valóban nagyon kellemesen jön a hő. Azt is mondta, hát inkább a hűs, és azt is mondta a vezér, hogy nagyon csendes gép, tehát itt nyugodtan, hogyha mondjuk ketten vannak egy kollégával, akkor teljesen kellemesen el lehet beszélgetni, nem okoz problémát a gépnek a zaja, és mindahogy, ja igen, egy kis kulisszatitok, én előbb vettem fel azt, hogy a beltérben vagyok. Ugye ez azért érdekes, mert a beltérbe bemenni olyankor, mikor üzemben van a gép, nem lehet életveszélyes, de erről akkor beszélek nektek bentről, amit én már felvettem, és nem tudom, hogy ezt miért árulom el, mert itt teljesen rocsra vágom a videónak a struktúráját, de hát én egy ilyen őszinte fazon vagyok. Na mindegy, menjünk be és nézzük meg a gép belterét, természetesen úgy, amikor nincsen üzem alatt, és elmondom, hogy miért fontos ez. Most ezt úgy képzeljétek el, hogyha itt működés közben
keresztül megyünk, amit nem tehetünk meg, mert ahogy nyitva van az ajtó, úgy nem is engedi meg a gép, hogy mi itt keresztül menjünk, de nyilvánvalóan, ha keresztül tudnánk menni, akkor ez egy életveszélyes mutatvány lenne. Ez számomra csak azért érdekes, mert amikor én Railjeten voltam teljesen hivatalosan forgatni, ahogy most is úgymond engedéllyel vagyok itt bent, akkor ugye egy működő gépen, egy mozdonyon keresztül tudtam hasítani. Azért ez a laminátkában még máshogy működik. És hát nem is ilyen egy Taurus belseje, konkrétan ott kb. Semmit nem láttok. Úgyhogy így mutatom nektek. És meg is mutatta itt nekem a mozdonyvezető, hogy mivel nyitva van az ajtó, ezért nem tudja üzembe helyezni, így tehát a cseszkók azért vigyáztak arra már 68-ban, mikor legyártották, hogy az életet ne fenyegesse, hogyha itt keresztül jövünk. És hát nagyon-nagyon szűk a tér, mint láthatjátok. Itt még ilyen jó kis retro lámpák vannak, amik olyan magas embereknek, mint én, 196 centivel, hát nem túl kényelmes itt mozgolódni. Ott még egy bogárka is. És nagyon-nagyon szűk, magasság se jó, tehát nagyon-nagyon kényelmetlenül lehet áthaladni a lamin. Na most, hogy visszatértünk, még egy kis apróság. Egyrészt a szék az nagyon kényelmes, két karfa, mind a kettő karfa, ugye így hívjuk, karfa, igen. És az ablak pedig, hogy is van, így kell szépen felhúzni csontig, de most visszahúzzuk, mert nagyon-nagyon meleg van, és megmutatom nektek, hogy ez a max, amit el lehet érni, amikor le van húzva. Kis függönyt is el lehet tolni, érdekesség kedvéért, ÖBB-s, nagyon klassz kis függöny. Nyilvánvalóan lehetne itt 1000 dolgot még elmondani, ami szakmailag érdekes lehet, de szerintem laikusnak bőven elég information az, amit mondtam és mutattam. Nyilván menet közben nem fogunk a gépen tartózkodni, de itt, amíg várjuk az utasokat, hiszen én előbb érkeztem ide szándékosan, hogy ezt nektek meg tudja mutatni, addig itt fel tudtam jönni, és a CRS erre minden lehetőséget nekem megadott. Itt ugye a kis rádió, ezzel például az előbb itt Rajka állomással tudtunk beszélni, hiszen majd innen nekünk át kell állni, hogy peronhoz menjünk, mire megérkeznek az utasok. De erre mondjuk még ráér a vezér. Hát nagyjából ilyen a laminátka. Ja, és hát nyilvánvalóan, ami még esetleg érdekes lehet, hogy természetesen itt is, hogy figyelje a gép, hogy nem alszol el, ezért azt számára jelezni kell. Ez nem új keletű, illetve ez inkább azt mondom, hogy régi keletű történet. Ez a flörtökben, kisszekben mit sem változott. Még ami érdekes, hogyha valaki rövidkezű, vagy igen, hát rövidkezű, akkor van ennek egy ilyen kihúzható része, és ezzel is lehet a gépet vezérelni. Hogyha valakinek nincs olyan patárnagy, meg hosszú keze, mint nekem például, aki 196 centi, ezt itt kényelmesen ki lehet húzni, és ezzel meg lehet hosszabbítani ezt a történetet, és adagolni neki a menetet, valamint a lenyomva ugye a söntöt is tudjátok neki adni. No, és akkor még egy kis külső felvétel. Itt a Lamink, valamint háttérben ugye a Bratislava Nové Mesto, tehát Pozsony-Újvárosba közlekedő motorvonat, ami ugye jelenleg csak Rajka állomásig hivatalos belépni, innen egy flörtre lehet átszállni és tovább utazni Hegyeshalomig, Hegyeshalomtól pedig az éppen aktuális, vagy Railjet, vagy Eurocity, nem tudom, hogy úgy van-e kialakítva, hogy mindig Railjethez csatlakozik, de lényegtelen, tehát van pesti csatlakozás. Tulajdonképpen Pozsony Nové Mesto, tehát Újvárostól közvetlenül végig tudtok Budapestre utazni, és mindig adatott az átszállási lehetőség, még ha szűkösen is. No, tehát a laminátkánkkal akkor búcsúzom. Remélem, hogy tetszett nektek ez a kis érdekesség a laminátkáról. Ha igen, akkor mindenképpen csapassatok egy hatalmas lájkot, és innen is köszönöm a CRS-nek a lehetőséget. A céget pedig be fogom linkelni, nem azért, hogy
feltétlenül, tehát nem kértek rá, inkább csak ezt akarom mondani, hanem azért linkelem, mert rengeteg nagyon-nagyon klassz lehetőséggel, utazási lehetőséggel kecsegtetnek titeket a jövőre nézve, úgyhogy nézzetek szét, hát ha érdekel valamelyik út titeket. Ami így külső szemlélőként még érdekes lehet, hogy el van látva elég sűrűn világító testekkel, tehát ha bármi probléma van itt az éjszakában, akkor nem feltétlenül kell elemlámpázni, hanem van arra lehetőség, hogy ezekkel a világító testekkel tágítsátok a látásmódotokat, és megnézzétek, hogyha bármi problematika, itt gondolok akár egy gázolással kapcsolatos problémára, vagy akár csak valami technikai problémára. Őszinte leszek, nem szoktam így mozdonyokat vizsgálgatni, mert kevés rá a lehetőségem. Nem tudom, hogy melyik másik mozdonyon van még ilyen opció. No, egyébként ilyen a bár rész, most le tudom fotózni nektek, illetve videózni, amíg nincsenek utasok. Azért szerintem elég patent, tehát ez egy nem mai kocsi, de nagyon-nagyon szépen és kulturáltan van berendezve. Tágas nagy tér, és tök jók ezek a fotelek, szóval nagyon le a kalappal. Itt tök jól el lehet lenni. Én idefele csak itt voltam, nem is voltam az ülőhelyemen, és szerintem visszafele is ugyanígy ezt fogom választani.